Így nézett ki ma délelőtt a kormányépület bejárata, miután az elégedetlen tejtermelők távoztak a tartományi székvárosból. Mint a szervezők mondták, nem formálisan, hanem spontánul gyűltek össze a szerintük mesterségesen kiváltott tejbotrány miatt, és nem csak a vajdasági, hanem a szerbély jószágtenyésztők érdekeit is képviseli. A tejtermelő központi társulás ugyanis elhatárolta magát az eseménytől. Nagyon váratlanul és felkészületlenül ért bennünket ez az eset, ami rendkívül nagy csapás mindannyiunk számára. Nehéz most bűnbakot találni, hogy ki is a hibás. Azt hiszem elsősorban a természet, vagyis az időjárás. Mi továbbra is átvesszük a tejet, és ezután sem utasítjuk majd el, annak ellenére, hogy a tej eladása nagy mértékben lecsökken. Egyelőre nem is tudom, hogyan fizetjük majd ki a termelőket, de hiszem, hogy végül is találunk majd közös megoldást. A tiltakozás végén Miroslav Vászin tartományi gazdasági titkár és Borányi Jézsik mezőgazdasági titkár megbeszélésre hívták a tejtermelőket csoportját, de ők visszautasították a felkérést. Jézsik az egybegyűlteknek azt üzente, hogy mint eddig is, ezután is mindent megtesznek a helyzet orvoslása érdekében, mivel ő is a kormány mindig is, és ezúttal is a termelők oldalán áll.